Kedves naplóm! Orbán Balázs, a miniszterelnök politikai tanácsadója egy iszonyatosan hülye kijelentést tett. Magyarország nem védekezett volna egy orosz katonai agresszióval szemben. Jelentek meg rögtön az ellenzéki lapok hírei. Elsőként a 444, utána a Telex, 24, stb. Körbe-körbe. Na, ez egy pont olyan kijelentés, amit senki nem akart hallani. Sem kormánypártiak, sem ellenzékiek. A teljes okfejtést azért nézzük meg, abból egy pár mondatot, hát ha valami félre van értelmezve, hát ha valami ténylegesen plusz értelemmel bírnak ezek a szavak. Pont 56-ból kiindulva mi valószínűleg nem csináltuk volna azt, amit Zelenszky elnök csinált. 2,5 évvel ezelőtt. Mert felelőtlenség. Mert látszik, hogy belevitte egy háborús védekezésbe az országát. Ennyi ember halt meg, ennyi területet vesztett. Mondom még egyszer, az ő joguk, szuverén döntésük, megtehették, de ha minket megkérdeztek volna, akkor mi nem tanácsoltuk volna. Azért, mert 56-ban az lett, ami lett. Mert megtanultuk, hogy itt óvatosnak kell lenni, és óvatosan kell bánni a nagyon értékes magyar életekkel. Azokat nem lehet csak úgy odadobni mások elé. Fú. Ugye van egy olyan narratíva, hogy 56-ban még volt a magyarságnak gerince, aztán a gulyás kommunizmus, meg Kádárék azt szépen kiirtották, az egészet meghajlították, és azóta is ilyen kiskapukat keresgélő, nem becsületes, megalkuvó nép lettünk, és minthogyha ez valami ilyesmit vetítene egyébként előre. Olyannyira, hogy a miniszterelnöknek is a pénteki rádió interjújában kellett erre reagálnia, hogy azért megvédtük volna magunkat. Ha jó indulatú vagyok, egyébként értem, nyugi, nem viszünk senkit meghalni. De egyrészt a magyar kultúrában azért vannak ilyen nemzeti verseink, hogy sehonnai bitangember, ki most ha kell, halni nem mer, kinek drágább rongy élete, mint a haza becsülete. A magyarok istenére esküszünk, hogy rabok tovább. És a liberális vagy balos lelkületű ember itt megállítja, hogy rabok tovább, pont. Ugye rabok tovább nem leszünk, mondta Petőfi Sándor, és komolyan egy ilyen országban ezt állítani, amit Orbán Balázs állított, ahol egy pár évtizede még azt számított forradalmi versnek, hogy 53, 54, 55, 57, 58, 59, hogy 56-ról tényleg beszélni sem szabadott, hogy még nem beszéltek ki szerintem ez az ország teljesen azt a traumát, hogy mi történt a 4 évtizedes megszállás alatt, és utána a 90-es évektől pedig ez az egész kommunista hatalomátmentés, meg a média megszállása, stb. Ami nagyon nagy igazsága egyébként a kormány oldalnak, meg nagyon nagy igazsága a Fidesznek. Hogy tetszettek volna mondjuk itt forradalmat csinálni, ahogy mondta ugye Antal József, némileg cinikusan, első magyar miniszterelnökként, hogy azért, ha jobban megkapargatnánk ezeket a korabeli embereket, akik ott voltak a tévé, az újság, a rádió közelében, hogy milyen múlttal rendelkeznek, azért nem biztos, hogy mindenki olyan makulátlan lenne. Tehát ez az egy részt, ami tényleg egy rosszul kifejtett dolog, érteni vélem, hogy az lett volna a narratíva, hogy megvédenek minket, de ezt azért máskor tehetségesebben szokta előadni Orbán Balázs is. Másrészt viszont tényleg van az, hogy különösen a MeToo után, vagy a MeToo korában, hogy egy rossz mondat és véged.
Márki-Zay Péter is így járt, ugye, amikor katonákat akart, vagy nem akart egyébként Ukrajnába küldeni, még a 2022-es választásoknak a hajrájában, és gyakorlatilag őt ugye meg pont a Fidesz támadta, és a kormánypártok, ugyanúgy, mint mondjuk 2002-ben a Gyurcsány vezette MSZP-s kampánystáb, meg a köteles beszédet ugye Kövér Lászlóval kapcsolatban. Ott se akart szerencsétlen mostani házelnök senkit felakasztani, de lehetett azt a mondatot úgy kellő gonoszsággal értelmezni, hogy hát végül is akasztás legyen a vége. Viszont azért a MeToo-nál is azt láttam, hogy azért mindent lehet bárhogyan is értelmezni, szóval csodálatos. És az ember már el sem engedheti magát, mondjuk így, mert luxus. Mindenkinek, aki a nyilvánosságban szerepel, valahogy számolnia kell azzal, hogy számon kérhetik. Ez eddig okés. Övék a kijelentések, szóval védje meg őket. Teljesen jó, csak nagyon veszélyes így ez a műfaj. Meg nagyon sok unalmat szül szerintem, mert például a sportolók ezért szoktak olyan sablonosan nyilatkozni, hogy jól felkészültünk, célunk a győzelem, a következő meccsre fókuszálunk, és elég ritkán hangzik el, hogy valójában mit gondolnak a világról. Hát Orbán Balázs egy sokkal tehetségesebb, nagyobb tudású politikus ennél, hogy most ekkorát hibázzon. Ugye a miniszterelnök is reagált rá, megnyugtatott mindenkit, hogy Magyarország azért kiállt volna saját magáért. Viszont ha egy rossz mondat és véged, annak olyan társadalmi üzenete is van, legalábbis számomra, hogy a kisember ezt a játékot nem játszhatja. A kisembernek nem jár a szabad vélemény nyilvánítás, mert nem telik rá. Tehát egy teljesen random emberke, aki mondjuk nem ilyen kiemelkedő szakmát végez, hogy politikus, és nem szedte már meg jól magát, az gyakorlatilag nem csak a közéletből tűnne így el, hanem simán az utcára is kerülhetne. Azért a nagy megmondó embereknek, valódi, igazi polgároknak anyagilag is hát nem hónapról hónapra kéne élni, meg nem óriási albérleti díjakat fizetni, vagy ha mégis, akkor mondjuk legyen egy ilyen random napló álnéven való írogatás, és ott akkor el lehet mondani a tényleg őszinte véleményedet, ami amúgy nem húz sehová körülbelül. De hogyha észrevettétek, akkor a fontos közfeladatot ellátó személyek, tanárok, orvosok sem nagyon nyilatkozhatnak ebben az országban. Számomra mindig kicsit gyanús is, hogyha egy tanár nyilatkozik például, valahogy ezek a szakszervezetek, ezek olyanok, mintha nem lenne mögöttük társadalmi támogatottság, mintha nem állnának be mögé mondjuk a tanárok, vagy az orvosok, vagy az ápolók, se senki. Egy kukás szakszervezeti, vagy nem tudom mennyire szakszervezeti, de minden esetre tüntetés, az sokkal hatásosabb volt annak idején. És szépen ki is vívta azt, amiért létrejött. Ez tanároknál, ápolóknál talán sokkal nehezebb, bár hozzáteszem, most például a tanárok bére is azért emelkedett, meg ugye az orvosok bérét is néhány évvel ezelőtt, pont a Covid kapcsán ugye emelték, tehát azért szépen lassan így haladunk előre. Én nem akarok teljesen inkorrekt lenni, sem az ellenzékkel, sem a kormánypárttal, én csak itt ebben a random naplóban próbálok elevezni. Egyébként meg 1956 az egy valóban nagyon-nagyon izgalmas téma. Ugye mindenkinek meg kell tanulnia, mert gyakorlatilag hát érettségi tétel, maga a forradalom is, meg annak kitörése,
Ugye valahogy úgy szokott kezdődni, hogy megtanítják a gyerekeknek, mondjuk egy gimiben a Rákosinak a bukását, meg hogy vas és acél országa leszünk, és akkor ez az erőltetett iparosodásnak következtében, hát Magyarországon még jó sokáig, a világháború után is jegyrendszer van, és hát van egy ilyen magyarázat, hogy azért az emberek a nehézségeket nehezen bírták már, és 56-ban betelt a pohár, vagy van olyan magyarázat is, hogy végül is ezek az 56-os tüntetők egy lengyelországi szolidaritás tüntetést rendeztek, tehát a magyarországi, hát nevezzük ellenzéknek, a magyarországi ellenzék tagjai a lengyelországi tüntetőkkel szerettek volna rokon szenvezni, és hát végül is a diákok meg is szerveztek egy tüntetést, és ugye úgy volt, hogyha jól emlékszem, hogy október 22-én már a különböző egyetemek, műegyetem, meg stb., meg vidéki egyetemek is már nagy gyűlést tartottak, és akkor elkezdtek szervezkedni, és másnap délután pedig ugye meg is történt ez a lengyel néppel szimpatizáló tüntetés, csak hogy a demonstráció helyszínén, hát hol máshol nyilván, mint a Bem József szobornál, hát hol máshol, a demonstráció színterén sokkal többen jelentek meg, mint amit vártak korábban a szervezők, és akkor ez ilyen spontán is kibontakozott. Tehát 23-án ugye az egyetemi ifjúság, Petőfi kör elkezdett egy ilyen tüntetést meghirdetni, és a BEM téren pedig összegyűlt úgy kb. 50 000 ember. És hát nyilván ilyenkor mit akar a tömeg? Hát természetesen szabadságot, a demokrácia helyreállítását, meg a magyar önállóságnak a megteremtését. Ugye minden egyes iskolai ünnepségen emlékszem elhangzott, hogy Rákosit a Dunába, Nagy Imrét a kormányba. Hát igen. És ugye ezek különböző narratívák, hogyha nagyon balos akarnék lenni, akkor azt mondanám, hogy a budapesti munkásság jól megszerveződött és csatlakozott a diáksághoz, ami hát valamennyire igen igaz is volt. Ugye például a Taxis blokkád című filmben bemutatják, hogy azért értelmiségiek is voltak ott, és főleg ott Antal Józsefet meg Göncz Árpádot emelik ki, mint akik ott voltak ennél az elején még csak tüntetésnél. Ugye az 56 elnevezése is különféle vitákat generált, hogy forradalom, ellenforradalom, névfelkelés, micsoda, de erre valószínűleg az idősebbek mindenképpen emlékeznek. Aztán az is egy fontos dolog, hogy nem csak Budapesten zajlott itt forradalom, hanem gyakorlatilag vidéken is azért, mert 23-a után hát számtalan vidéki városban is tömegtüntetésre került a sor, és hát végül is így a forradalom az országossá tudott válni. Azért szerintem ezt is a különféle ünnepségeken néha azért elfelejtik az emberek mondogatni. Végül is ugye Nagy Imre lett itt a miniszterelnök, és hát valószínűleg azért lett ő a miniszterelnök, hogy lecsendesítsék a tömeget, és hát gyakorlatilag ez úgy tűnt ideig, óráig, hogy valószínűleg sikeres lehet, de 25-én hát sokkal rosszabb dolgok történtek, mint egy Orbán Balázs nyelvbotlás. Hát az történt, hogy ugye a parlamentnél békésen tüntető emberek közé lövettek. És hát közel 100 ember halt meg, úgy körülbelül, vagy legalábbis ugye erre emlékszem. És hát a felkelő központok alakultak ki, és akkor óriási Korvin-közi csaták, meg szénatéri, meg Mester utcai megmozdulások, meg sztrájkok a munkahelyeken, stb. És szépen eszkalálódott az egész. Szerintem a többi meg már történelem,
Tehát szerintem azért ennyire óriási dolog nem lesz az Orbán Balázs féle dolog, hát félrebeszélésből, viszont, viszont érdekes megfigyelni, hogy hogy tudja ezt az ellenzék valamennyire a saját malmára hajtani. Közben egyébként Súlyog Tamás is megszólalt az ügyben, természetesen elhatárolódott bármiféle 56-os szidástól, és az 56-osokat szent embereknek nevezte, szóval hát valahol itt járunk, meg Orbán Balázs is elnézést kért azóta. Szerintem Orbán Balázs marad a politikai életben, de azért még sok függ attól, hogy az ellenzék mennyire tudja felhasználni ezt az egész témát, vagy témakört. Ja. Legközelebb azért igen, jobban is felkészülhetnék 56-ból. Minden esetre 56-nak a szellemisége azért hát nem az, amit Orbán Balázs mondott. Mondjuk így. Igen. Köszönöm, hogy meghallgattátok ezt a videót. Örülök, ha valaki velem tart és kommentel ebben a jó kis, hát végül is hobbiban, amit így elkezdtem a Youtube-on. Valószínűleg nekem milliószor több félreérthető mondatom lesz, vagy van, de azért vagytok ti itt a kommentmező keretei között, hogy hát felhívjátok erre a figyelmemet. Én nem vagyok profi politikus, és hát nem is tervezek az lenni. Mondjuk így. Aztán lehet, hogy az leszek, és már nem tudom, 2040-ben miniszterelnökségért indulok. Sose lehet tudni. Szóval, mint a futballisták, úgy köszönök el, hogy következő videóra fókuszálok. Jól felkészülök, és célom a 3 feliratkozó megszerzése. Köszönöm szépen a figyelmet, minden jót!